A 2023. évi országos pálinka és törkölypálinka verseny olyan megmérettetés, amelynek célja a pálinkának, mint hazánk nemzeti italának a hitelét és ismerettségét növelni, és egy magas színvonalú országos rendezvényen elért eredmények révén is elősegíteni a pálinka bel- és külpiaci megjelenését. A Pálinka Nemzeti Tanács a 2023. évi verseny házigazdájának Karcag városát kérte fel, ahol a különböző szakmai programok mellett az érzékszervi minősítés is lebonyolításra került. Ugye a tavalyi verseny után elkezdtünk megint idén az idei versenynek helyszínt keresni, és az itteni pálinka főzdés barátunk Szilágyi Sándor javasolta, hogy jöjjünk Karcagra. Ő beszélt már polgármester úrral erről utána, és aztán mi is eljöttünk egy találkozóra. Én azt gondolom, hogy ahogy el is mondtam, hogy rögtön nyitott kapukat kezdtünk döngetni, tehát ők nagyon pozitívan álltak hozzá. Elmesélte, hogy azért Karcagon és környékén a pálinka az egy nagyon ismert fogalom, hogy nem csak a hungarikumok között nem csak a pálinka jelenik meg Karcagon, hanem ugye a birkapörkölt is. Ugye különböző hungarikumos rendezvényeken a pálinkát én képviselem, és a birkafőzőkkel azért nagyon sokszor találkoztam. Azt gondolom, hogy egy jó kapocs lehet itt a hungarikum közelsége arra, hogy itt tartsuk meg a rendezvényt. És amikor eljöttünk és beszélgettünk polgármester úrral, nagyon nyitottak voltak, minden kérésünket akceptálták, megpróbálták a saját környezetükre formálni, és akkor egy pár hetes beszélgetés, vagy közben telefon, meg e-mail váltás után aztán a Nemzeti Tanács elé vittük a kérdést. Ugye mit nem egy személyben döntök, mint a Nemzeti Tanács elnöke, hanem ez egy 13 fős testület, és polgármester úr által leírtakat én a tanács elé terjesztettem, és egyöntetően úgy Karcag mellett döntöttünk. Hozzáteszem, volt más jelentkező is. Most már talán elértünk egy olyan szintre ezzel az országos versennyel, hogy nem csak mi keressük a városokat, hanem most már a városok is keresnek minket. Ha nem is polgármester úrtól jött az első megkeresés, hanem így Sándoron keresztül, de azt gondolom, hogy most már más városok is szívesen adnak helyszínt ennek a versenynek. A versenyházigazdája nevében Szepesi Tibor, Karcagváros polgármestere köszöntötte a megjelenteket. Napjainkban a pálinka törvénynek, illetve számos egyéb tényezőnek köszönhetően prémium termék színvonalra emelkedett, mely mára nem csak kiemelkedő minőségű ital, hanem igazi jelkép, hungarikum. Ehhez a minősítéshez nagyban hozzájárul a Pálinka Nemzeti Tanács programja, hiszen immár tizedik alkalommal értékelik a legkiválóbb párlatokat. Engedjék meg, hogy megköszönjem itt is, hogy a mostani jubileumi verseny Jász-Nagykun-Szolnok vármegyében most először Karcagon, a nagykunság fővárosában kerül megrendezésre, és ezzel tovább erősíthetjük, mutathatjuk be azokat a helyi értékeinket is, melyel a táj egység rendelkezik. Hiszen uniós oltalom alatt álló eredetvédett pálinka is származik a nagykunság területéről. Az egyik a nagykunsági szilva pálinka, melynek előállítása a vármegyének kizárólag a Tisza vonalától keletre elhelyezkedő területéről származó szilva felhasználásával és ezen a területen elhelyezkedő feldolgozó szeszfőzdékben történhet. A nagykunságra jellemző klimatikus adottságok, a napsütéses órák magas száma, különösen ízgazdag, aromás, magas cukortartalmú szilva termést eredményez. A másik oltalom alatt álló eredetvédett pálinka a nagykunsági bérspálinka, melynek alapanyagát egy helyi tájfajta adja, és ennek köszönhetően a pálinkában rózsás, parfümös és illatos jegyek dominálnak. Hiszen a nagykunság területén, ahogy említettem, a nyári átlaghőmérséklet, a napsütéses órák száma az országos átlagnál magasabb, a humuszban gazdag talaj a gyümölcsfák számára jó tápanyagellátást biztosít, ezért az itt termő birsfajták illata, íze sokkal intenzívebb, cukortartalma magasabb, így az ilyen gyümölcsből készülő pálinkákban karakteresebben érvényesülnek a gyümölcs jellemzői. És engedjék meg, hogy itt megragadjam azt a számunkra örömteli tényt is, hogy a tavalyi pálinka versenyen helyi pálinka főző is ezekből a helyi
oltalom alatt álló gyümölcsökből díjat kapott, és díjat hozhatott haza a városnak is nagy büszkeségére. F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő külön köszöntötte azokat, akik főzik és fogyasztják is nemzeti kincsünket, ezt a csodálatos italt. Egy olyan kincsről van szó, amelyre bármikor büszkék lehetünk az egész világon, hiszen akik kalandoznak az italok különböző úszvesztőiben, azt tudják azok, hogy a szeszes italat szinte minden kultúrában fogyasztanak, a világ nagyon sok táján. És nagyon sok mindenből készítenek szeszes italt, égetett szeszes italt, és ha belegondolunk abba, hogy a búzából, különböző gabonákból, a burgonyából is készítenek szeszes italt, akkor belegondolhatunk, hogy mi az a hátrány, mi az a nulla pont, ahonnan el kell indulni, és valami fogyasztható nedűt kell előállítani. És itt vagyunk mi, magyarok a Kárpát-medencébe, és olyan kiemelt helyzetben vagyunk, hogy csodálatos, zamatos gyümölcseinkből kell egy italt, egy még jobb italt készíteni. Hiszen a gyümölcs nem csak édes, mint a cukornád, vagy a cukorrépa, nem csak szeszt lehet belőle készíteni, mint a krumpliból, vagy a gabonából, hanem vissza tudja adni azt a csodát, a nyárnak az ízét, ami benne van minden egyes szem gyümölcsbe. És visszaadni ezt az ízt, ez külön tudomány, hivatás, szakma, talán művészet. A 2023. évi országos pálinka és törköly pálinka verseny Kecel, Budapest, Mezőkövesd, Esztergom, Komárom, Sümeg, Miskolc, Nyíregyháza és Körmend után érkezett Karcagra. A Nagykunság fővárosába kezdte beszédét Mihály László, a pálinka nemzeti tanács elnöke beszédében. Nagyon fontos, hogy nem csak a 40 kereskedelmi főzde által benevezett, több mint 320 forgalomba szánt, Nébik által már bevizsgált pálinka szakmai értékelése történik meg a napokban a városban. Ezért néhány éve úgy döntöttünk, nem szeretnénk idézőjelbe egy száraz, zárt versenyt csinálni, éppen ezért már hagyományosan a város és a környék 18 életévet betöltött lakosait is próbáljuk bevonni és megismertetni velünk az első számú hungarikumunkat. Pálinkáz okosan címmel szerda, csütörtök és péntek este 19 órától az ifjúsági házban képzett bírálók vezetésével lehet megismerni a kóstolás és a bírálat rejtelmeit. Jelentkezni egy Facebook játékon keresztül lehet. Péntek este egy degusztációs vacsorán a környékbeli vendéglátósoknak mutatjuk be a pálinka éjszakája rendezvényünket, ami arra ösztönözni őket, hogy csatlakozzanak majd június 29-i eseményünkhöz, ahol olyan ételeket kínálunk, melyek pálinkával készülnek, és hozzájuk ugyanazt a pálinkát kínáljuk, megmutatva ezzel azt is, hogy a pálinka és a gasztronómia egy újabb szeletben kapcsolódhat össze.